Üdvözlök mindenkit a mai napon is, az Ismerd meg a Bibliát sorozatban. Az elmúlt alkalmakkor már több alkalommal beszéltünk a profétákról, a proféciákról, hogy hogyan élik meg azok a proféták, akiket Isten választott ki, Isten kent fel, azokat a mennyei látomásokat, illetve üzeneteket, amelyek a mennyből érkeznek hozzájuk. Azt is láttuk, hogy a héber nyelven a profétáknak több héber kifejezései volt. De a legismertebb a nabi héber szó, ami profétát, látót jelent. Mai nap meg fogjuk nézni, hogy a proféciáknak, amelyeket Isten emberei kaptak, azaz a proféták, hányféle típusa van. Én 7 típust fogok majd felsorolkoztatni, nem fogjuk mindet elemezni, mert az hosszú volna. Az első csoportba tartoznak a történelmi vagy perspektívikus proféciák. 10 ilyennel találkozunk a Bibliában, amely átöleli az emberiség történelmét. A proféciák mindig attól az időtől írja vagy kapja a proféta, amelyben ő él, és hogyha hosszú távú jövendőlésekről, proféciákról, látomásokról van szó, akkor a proféta idejétől kezdődik, és eljut vagy a mikorunkig, vagy a mikorunkon túlig, vagy az előző évszázadokig. Attól függ, hogy milyen hosszú látomást kapott, vagy milyen látomást kapott maga a proféta. Mint említettük, 10 ilyen történelmi profécia van. Én felsorolnám. Dániel 2. fejezete, Dániel 7. fejezete, Dániel könyvének a 8. fejezete, Dániel könyvének a 10-12. fejezete, ez volt a 4. nagy történelmi profécia. Az 5. helyen Máté 24. fejezete áll, Lukás 21-jel és Márk 13. fejezetével, amelyet Jézus mondott. A 6. nagy történelmi profécia Tesszalonika beliekhez írott 2. levél 2. fejezetének első 12 verse. 7. helyen a jelenések első fejezetének 9. versétől 3. fejezet 22. verséig terjed. A 8. a 4. fejezet első versétől a 8. fejezet első verséig terjed. A 9. nagy profécia, vagy nagy történelmi perspektívikus profécia a 8. fejezet első versétől a 11. fejezet 19. verséig terjed, majd a 10. úgy szintén a jelenések könyvében található a 12. fejezet első versétől a 20. fejezet 15. verséig terjed. Tehát ezek azok a jövendőlések vagy proféciák, amelyek a történelemmel kapcsolatosak, és hosszú évszázadokat, esetleg évezredeket ölelnek fel, és elvezetnek bennünket a mikorunkig, vagy a mikorunktól sokkal messzebbre. A 2. helyen az időleges proféciák tartoznak, amelyek kizárólag csak egy bizonyos néphez, vagy egy bizonyos korhoz lehet kötni. Ilyen proféciák is vannak az Ószövetségben, amely vagy a zsidó népre tartozott, és beteljesedett, és nincs neki kettős értelme, vagy nem ível át hosszú történelmi idősíkot, illetve a környező szomszéd népekre szólt, akik megtámadták Izrael népét, vagy lemészárolták őket, vagy erkölcstelen bálványimádásban fulladt a társadalmuk. A 3. helyen van a feltételhez kötött proféciák. Tehát Isten feltételeket szabott ahhoz, hogy beteljesedjenek. Ilyen profécia például
amikor Isten azt mondta a zsidó népnek, hogy a tejjel és mézzel folyó Kánaán földje az övék lesz, és bevezeti őket. Azonban amikor Egyiptomban rabszolgaként éltek 430 évig, majd Mózes kivezette őket, és átkeltek a Vörös-tengeren, több alkalommal, közel 17-szer fellázadtak Mózes és Isten ellen, visszasírták a rabszolgaságot, visszasírták Egyiptomot, a városokat, és szerettek volna oda visszatérni. Éppen ezért Isten ezt a proféciát feltételhez kötötte. Kivezette ugyan Isten a népet a rabszolgaságból, Egyiptom földjéről, be is mentek Palesztina területére, Kánaán földjére, de nem lett nekik örök békességük, mivel fellázadtak Isten ellen. Ezért ez feltételes profécia, hogy globális értelemben minden ember, aki majd Isten útjára, vagy Jézus messiásnak elfogadja, azokat vezeti be a mennyei Kánaánba. Tehát egy feltételhez lett kötve. Megadta nekik Kánaán földjét, de mivel fellázadtak, nem lesz békességük. Akkor rendkívül sok pillanatkép proféciával találkozunk a Bibliában. Elsősorban a Zsoltárok könyvében lehet ilyen pillanatkép jövendőlésekkel találkozni, és többnyire, ha nem teljes egészében mindig a messiásra, Isten fiára vonatkoznak. Zsoltáros beszél arról, hogy keresztre fogják feszíteni, hogy mi lesz az utolsó szava a kereszten, hogy megosztják a ruháját. Az első században, amikor Jézus megszületett, az ószövetségi messianisztikus jövendőlésekből több mint 330 teljesedett be ugyanabban az emberben, azaz Jézusban, és ez a következő típus, a messianisztikus jövendőlések. Most csak egy példát mondok nektek. Volt egy matematikus, aki a következőt írta az ő könyvében. Texas állam az körülbelül több mint 1,5 millió négyzetkilométer. Nos, hogyha 1,5 millió négyzetkilométer területre 1 méter vastagságig aranytéglákat rakunk le a teljes Texas államra, és egyetlen egy aranytéglára a 333 proféciát felírjuk, majd repülőgépből ejtőernyővel kiengedünk egy embert, akinek a szeme be van kötve, és azt mondjuk neki, hogy mehet bármerre Texas állam területén, de egy pillanatban, amikor ő úgy érzi, hajoljon le és emeljen fel, vagy fogjon meg egy aranytéglát. Nos, ő amikor kötött szemmel lehajol és felemel egy aranytéglát, és azon a téglán pont az a 33 jövendőlés van feljegyezve, ami Jézusban teljesedett. Ekkora esélye van annak, hogy egy emberben teljesedjen be az összes messianisztikus profécia. Hatodik pontként megemlíthetjük a kettős proféciákat, amelyek valamikor az ószövetségi időben teljesedtek be, de annyira átívelő hatása van a történelemre, hogy az utolsó időkben is újra be fog teljesedni, nem egy bizonyos népen, hanem az egész bolygón. Végül pedig van az eszkatológikus jövendőlések, amelyek az utolsó időkkel foglalkozik. Mindenféleképpen mondhatjuk azt, hogy a proféciáknak nagyobb hányada az utolsó ítéletről, az utolsó napról fog beszélni, tehát arra a napról, amikor majd Isten fia másodszor visszatér a földre. Biztosak lehetünk abban, hogyha az első században, amelyek a messianisztikus proféciák voltak, beteljesedtek Jézusban, ugyanúgy az összes többi, ami még nem teljesedett be fog teljesedni.
bibliai proféciáknak 7 alapvető témája van. Ezek a témák a következők. Tehát a proféciák Izrael népével foglalkozik. És nagyon érdekes, amikor azt mondjuk, hogy Izrael népével foglalkozik, itt nem csak az ószövetségi Isten népével vagy Izraelre kell gondolnunk, hanem hosszú távon az újszövetségi Izrael népére, azaz a keresztényekre, mert Izrael héber szó, vagy név, ami győzőt jelent. Tehát Izrael győzött Isten segítségével, viszont a keresztények is győznek a bűn felett Jézus segítségével. Tehát Izraellel, illetve az újszövetségi néppel foglalkoznak a proféciák, foglalkoznak az egyházzal, Isten népével, amelyek az egyházat alkotják, egyház történelemmel, mi fog következni az egyházon belül, illetve egyházon kívüli emberi történelemben, akkor foglalkozik egy kisebb százalékuk, amikor Jézus másodszor visszajön, tehát egy eszkatológikus proféciával, foglalkoznak a millenniummal, mi lesz majd, amikor Jézus eljön az ő népéért, és utána mi fog történni, hol lesznek, mi lesz a földdel. Foglalkoznak az ítélettel, és foglalkozik a mennyek országával, ahogy a magyar nyelv fordította le, és az újjáteremtéssel is foglalkozik. Itt álljunk meg, és majd a következő alkalommal folytatni fogjuk ezeket az érdekes és izgalmas profétai jelképeket.